Na nézzük, tehát, akik több héten át szórakoztattak minket, és eljutottak az utolsó pillanatig. Akik az önök szavazatai alapján a legjobbnak bizonyultak. Akik minden héten bebizonyították, hogy nagyon elszántak, nagyon komoly versenyzők. Mind a két párosunk volt adásgyőztes, akkor még nem sejtették, hogy az egyikőjük bizony a végső győztes is lesz. Na nézzük, hölgyeim és uraim, 2025-ben a Nagy Duett 7. évadának a győztes párosa. Akik megkapják a 2025 legszórakoztatóbb sztárpárja címet. Tehát a győztesek! Lékai Kis Ramona és Brass Bence! El se hiszi! Mekkora versenyzők, a végén behúzták! Gratulálok! Mindjárt még megünneplünk titeket! Kérlek, Méri és Aurélio, kérlek, fáradjatok egy picit ide. Aurélio, gyere kérlek egy pillanatra. Itt van! Aurélio és Totár Méri, akik második helyezést értek el. Gratulálunk! Én azt hittem, hogy te nyersz egyébként. Én elmenem mondani. Hangot kérek! Mondjuk azt elmondom, Aurélio, kicsit félt is tőle. Én féltettem a Mérit, hogy feldobod oda valahova, onnan soha többet nem esik le, meg te akkor át fogsz úrani, meg a halálra csókolod Attillát. Én már menekülőre fogtam. De csodálatos eredmény szerintem, főleg az első adásra emlékszem, amikor 5 pontot adott a zsűri, összesen 4-en, de ott ültetek összetörve, és eljutottatok ide a végéig, és hatalmasat mentetek, úgyhogy nagyon büszkék lehettek magatokra. Nagyon köszönjük szépen. Mutasd már meg ezt a tetkót a nyakadon, fordulj meg. Nem erre készül, de jó. Hopp, egy M betű. Ennek más a sztoria. Légy szíves, egy valamit hadd mondjak el. Köszönöm kifejezetten a páromnak, meg édesanyámnak, hogy támogattak mindig, és hogy a gyereket nélkülem folyamatosan segítettek, és a nézőknek is, mert el kell, hogy mondjam, hogy ez a második hely nekünk, hát olyan, mint a nyertes, mert idáig eljutni ezzel a hanggal, kérem szépen. Nagyon szépen köszönjük, örülünk, hogy itt lehettünk. Nekem te vagy a győztes, drága barátom. Gratulálunk, Köszönjük szépen, fáradjatok a Köszönjük Páholyba. szépen, hogy elmúlt eteket. Legvidámabb páros és a legszórakoztatóbb